Sziasztok, Klan vagyok, és már 8 kérdésre fogok nektek választ adni annak érdekében, hogy jobban megismerjetek. Már Zsombor is készített hasonló videót, így körülbelül tudni fogjátok, hogy miről lesz szó ebben a videóban. Tehát most nézzük az én kérdéseimet. No. Mert apukám azt akarja. Igazából kiskorom óta jogász szeretnék lenni. Mindig is érdekelt ez a szakma. És sokan mondták, hogy esetleg ez hozzám illő lehetne, így én elkezdtem utána járni, hogy az egyetemen mit kell tanulni, illetve nagyon vonzó volt az is, hogy doktori címet kapunk. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy mivel amúgy is szeretem a történelmet, ezért nekiindulok a jogi egyetemnek. Voltam disznóvágáson, de még nagyon kicsinek, ezért fogalmam sincs, hogy mik a fázisai, vagy hogy működik, de őszintén szólva nem is nagyon érdekel. Ebben a szemeszterben a bevezetés a mediációba szemináriumot, illetve a terrorizmus és migráció szemináriumot választottam. A migrációval való kérdések mindig is foglalkoztattak, pontosan ezért vettem fel a szemináriumot. A bevezetés a mediációba pedig inkább egy nyugi és lazább órának tűnt, ennek érdekében felvettem. Én úgy gondolom, hogy egyáltalán nem. Tehát én az a típus vagyok, aki nagyon karrierista, és inkább dolgozok reggeltől estig, majd vezetek oda-vissza, de tényleg, mint az, hogy én a konyhában egész nap süssek, főzzek, persze ezt is szoktam csinálni, de szerintem nem vagyok egy háziasszony. Életem legkínosabb jelenete az volt, amikor az egyik barátom nagyon beégetett engem, ugyanis elmentünk, azt hiszem jogászked volt, és elmentünk inni, azonban ő a keleténél több abszintot ivott, és hát gyerekek, azt hiszem egy poharat levert az asztalnak a sarkáról, és ezután tapsoltatta a pultost, és azt mondta, hogy mennyire nagyon jó szakma ez, és hogy akár ő is kipróbálná. Ezután hívtam neki egy taxit, amit természetesen telehányt. Tájföld egyértelműen, nagyon régóta el szeretnék oda utazni, és szerintem egyszerűen gyönyörű, például Phuket. Pont láttam róla egy vloggertől videót, nagyon szépek a szállások, kicsit ilyen dzsungelbe illő, a házi kapmenők laktak, és nekem nagyon-nagyon tetszik, és szeretnék most már én is eljutni oda. A sminkészletemet az biztosan magammal vinni, nem baj, hogy lakatlan sziget, attól függetlenül mindig jól kell kinézni. Biztos, hogy magammal vinném a hajvasalómat, mármint azt, amelyik nem ez a bedugós. Magammal vinném a telefonomat, ami biztos, hogy egy idő után nem merülne, de nem baj. Vinnék magammal egy könyvet, illetve nem tudom, egy társas játékot, hogy nem unatkozzak. Én magammal játszom. Én már sakkoztam magammal is, úgyhogy... Életem legfúvosabb kérdése. Nem lehetne az, hogy mindkettőt esetleg? Hát nem is tudom. Hát egyezünk ki a bűnökben. Tehát ez lett volna a 8 kérdés. Remélem, hogy tetszett nektek a videó, azonban majd nézzétek tovább a Média Ulisz YouTube csatornáját, ugyanis még hátra van Eszter, Kornél és Balázs. És természetesen Balázs videója is, úgyhogy ne hagyjátok ki. Iratkozzatok fel a Média Ulisz YouTube csatornájára, kövessetek minket Instagramon, illetve lájkoljátok a Facebook oldalunkat. Sziasztok!